Érkeztünk egy ilyen napra, Fehér Golyóvjet, tudjuk, Bihari Laci barátunkat. Itt van a család, itt van Jolika, itt van a fia is, Évike. Szintén ők adják erre a futamra ezt a tiszteletdíjat. Hát igen, nagyon sok emlékünk van a Fehér Golyóból. A Lacit eleve is nagyon szerettem, sajnos meghalt. Ezért tudom csak múlt időbe mondani. Felveszem ezt a... Na. Az én vagyok most a tulajdonos. Hát egy tiszteletdíjat átadnak. És megemlékezünk Bihari Lacira, akit hát nem tudom, hogy van olyan ember, aki nem szerette őt. Nekem nagyon-nagyon sokat segített, azt tudom. Bármi kérdésem volt, kérésem volt. Hát meg eltöltöttünk ott nagyon sok délelőttöt. Ugye munka közben bementünk tulajdonosokhoz, tulajdonosokkal golyóba. A pénz visszaváltó, az a műanyag akármi, az is overdose, azt én találtam ki, overdose-nak a képe volt. Élő közvetítés is volt a Kincsen Parkból. Hát sok emlék, újra sok mindent megittünk. De jó, sok tulajdon, de bementünk napközben Pogira, bementünk egy Üccsire, egy Jégerre, akár. Még Szuminon barátomat, Krisztok Szuminont is bevittem oda. Szombati nap a nagy verseny előtt, és megittunk egy-egy liter bort. Ezen kedves különbség, egy látványos jó verseny fogott a Fehér Golyó helyzetek olyat, amire számít. Jolika ott van, nagyon csinos. Fia is jól néz ki. Szegény Laci nincs köztünk, az viszont sajnos. Sikerült még két héttel halál előtt beszélnem vele telefonon. A belrészén kisztaró színeiben futott Smile Time, Maronka Gábor a trénel, és az idén óriási korvában lovagló fiatalkuló, már őrs lovag volt a haza, ezt a 7 éves kancát, Smile Time-ot. Egy német importról van szó, aki többször szerzett már a Kincsen Parkban helyezést, nagyon érett már a győzelme, és ezúttal a másodosztályú handicapbe maga biztosan szerezte meg Miss Mysteryvel, illetve Miss Malekusettel szemben. Kiegyenített utamban tehát az egyik esélyes It's My Time-a nyerő, a Bihari család tiszteletdíjai tehát az istáló és a lovas vehet. Tehát köszönjük szépen a tiszteletdíjakat, gratulálunk It's My Time-nak, Kolumbán Nőstek, Maronka Gábornak és a BR-részék csapatnak, hasonló folytatást kívánunk a jövőben is. Isten nyugosztaljon, Lacikám, ezt szívből mondom.